Németh Nikoletta vagyok, munkakörömet tekintve HR business partner és HR csoportvezető. Az angol nyelvvel az én kapcsolatom bonyolult volt, tele hullámvölgyekkel, meg hegyekkel, mert hogy nagyon sokszor álltam neki angolul tanulni. És mindig eljutottam egy szintre, én azt gondoltam, hogy az stabil, és utána aztán hosszú ideig nem használtam ezt az idegen nyelvi tudást, és visszazuhant kvázi egy alapszintre, és akkor újra kezdődött a tanulás, újra nem használtam, újra visszaesett. Aztán időközben munkahelyet váltottam, a jelenlegi munkahelyemre ez egy svájci központú cég, itt viszont nem volt kérdés, hogy az angol az üzleti nyelv, úgyhogy itt volt az az éles döntés, hogy akkor most már muszáj valóban olyan angolt szereznem, vagy inkább egy magabiztosságot, egy jártasságot, hogy én ki tudjak állni, képviselni önmagamat, meg a szakmám. Hát az én kihívásaim, azok az én érzelmeim voltak. Az előbb, ahogy mondtam, ebből a hektikusságból adódóan volt egy kis belefásultság már nekem, én bennem az angollal szemben, hogy most hányadszor állok neki újra. Egy kis kétség, hogy és akkor most biztos, hogy sikerül stabilizálni, legyőzni önmagamat, mert hogy én egy nagyon maximalista ember vagyok önmagammal kapcsolatban, magasra teszem a mércét, nagyok az elvárásaim magammal szemben, és valószínűleg ez természetes, élt a fejemben egy elképzelés, hogy a számomra jól beszélő angol ember, ő hogyan kommunikál, milyen szavakat használ, hogyan gesztikulál, milyen érzés jön le belőle, és én ezt nagyon-nagyon magasra tettem. Úgyhogy nekem ezzel meg kellett küzdenem. Mondatok, amiket tőled kaptam, amik segítettek, pont az előbb említett kétségeimen, vagy túlzó elvárásaimon túllendülni, és az első az pont ilyen volt, a maximalizmusból fakadóan. Szó szerint nem tudlak idézni, de egyszer azt mondtad nekem, hogy ne várjak olyan sokat magamtól, hiszen én nem angol nyelvű, tehát született angol nyelvű ember vagyok. Én tanulom az angolt, tanult angolt beszélek, és erre legyek büszke. És ezzel a tudattal menjek bele beszélgetésekbe, akár egy amerikaival, akár egy brittel. Ezeken nagyon sokat segített, hiszen ledöntötte azt a magasra emelt elképzelésemet, hogy a számomra jól beszélő angol az aztán perfektül, és tényleg ilyen british akcentussal és folyékonyan beszél. Rájöttem, hogy nem kell így beszélnem, amúgy is érthető és szép. Én mindig féltem bemenni meetingbe, nemzetközi közegbe, és ott small talkot indítani. Rettegtem attól, hogy jön egy kérdés, amire én nem vagyok felkészülve, és spontán kell válaszolnom, és azt tanácsoltad, hogy akkor fordítsam meg a helyzetet, én kezdjek small talkba, és én tegyem fel az első kérdést, akár csak egy érdeklődő kérdést a másiknak. És ezzel hirtelen úgy éreztem, hogy uralom a helyzetet, biztonságot ad, és ez így megnyugtatott. Apró kis trükköket és technikákat tudnék mondani, amit nem fogok elárulni, mert hogy remélem, hogy sokan újak csatlakoznak hozzád, és majd megtanulják. Én nagyon szeretem a Jam nevű játékot, amikor akár csak egy percben is elindítom a telefonomnak a hangrögzítőjét, és csak úgy angolul elkezdek beszélni, akár arról, hogy én most reggel felkeltem, és főzök egy kávét, és hogy fog kinézni a napom, és egy percben én csak mondom. Le tudtam tenni azokat a kétségeimet és félelmeimet, amik korábban voltak az angol nyelv használat közben, hogy úristen, ha egy amerikai hall engem, akkor biztos hallja, hogy én gondolkodom, úgy rakom össze a mondatokat, hogy elakadok, hogy nyelvtanilag nem jó, hogy keresem a szavakat, és ezek olyan szintű félelmek voltak korábban, hogy szinte éreztem a szívdobogásomat egy meeting előtt, hogy mit fogok mondani, és most nem érzem. Nem érzem, mert megtanultam, hogy én egy tanult nyelvet használok, és így is büszke lehetek arra, hogy én ki tudom fejezni magamat, és amúgy itt sokkal nagyobb sikereket is érek el, hiszen nincs bennem egy frusztráció. Sokkal közvetlenebbül és lazábban tudok megszólalni egy meetingen, ezért úgy érzem, hogy már angol nyelven is önmagamat adom. Meg tudom mutatni, hogy ki vagyok én, szakmailag is, úgy tudom képviselni a HR-t, ahogy én szeretném, és ez vissza is igazolódik, mert hogy például a mai nap is Magyarország a vendéglátója a nemzetközi HR csapatnak, és tegnap este én posztoltam őket, és Kőszegen sétáltunk, és én meséltem nekik Kőszegről, és felkértek egy úgymond szabad beszédre is, az egyik szakmai területemen ez a well-being. Mivel megszűnt ez a frusztráció, és önmagamat tudom adni, sokkal nyitottabbak és elfogadóbbak ők is, és nekem ez a siker, hogy olyan meetingekre jutok be nemzetközi szintereken, nemzetközi HR menedzserek meetingjére, ahol korábban nem.
Elsősorban olyanoknak ajánlanám, akik rendelkeznek már egy alapnyelvtannal, el tudnak boldogulni angolul, de félelmeik vannak és kétségeik. És, és talán ugyanúgy szenvednek, mint én, mert nem minden nap tudják használni az angol nyelvet, ezért nem tud automatikusan stabilizálódni és kialakulni ez a nyelvi magabiztosság, vagy a nyelvtudás magabiztossága. Én azt gondolom, hogy, és remélem, hogy ezt itt sikerült megfogalmaznom, és át is ment, hogy tényleg olyan coaching kérdéseket és mondatokat is kapunk tőled, ami engem kvázi ugyanakkora értékben és nagyságrendben vitt előre, mint amúgy a nyelvtudás fenntartó ötleteit, tippjeit, trükkjeit, tehát a gyakorlásra vonatkozó hasznos technikai dolgok.